Charlie, majom a családban. Filip, Jakab Csaba. Miháéla, Ráckevei Anna. Szandra, Mánya Zsófi. Olli, Glósz Viktor. És egy Charlie nevű majom. Zene André Bauer. Fényképezte Jürgen Lenz. Charlie a skót, írta Christine Rolls. Rendezte Franz Josef Gottlieb és Dieter Kéhler. Gyere, Charlie! Szia, vénbohóc, kialudtad magad? Értem, mit akarsz. Mindjárt kapsz reggelit. De előtte manikűrözni fogunk. Add ide a kezed. Ne szemtelenkedj! Képzeld csak! Holnap érkezik Oliver Skóciából. Már nagyon várom. Ugye te is? Csak túl lennénk már a vámon. Szedd össze magad, a kezdet mindig nehéz. Ölts fapofát és gondolj a dohányra. Nézd, az enyém már itt van. Tehát, ahogy megbeszéltük, oké? Uh-huh. El ne felejtsd. Én előre megyek. Oké. Ne idegeskedj már, pár perc és túl vagyunk minden. Nyugi. Mehet tovább. Egy pillanat, uram. Halló? Én? Megkérhetném, hogy nyissa ki a bőröngyét? Mehet. Honnan érkezett? Rióból. Legyen szíves, kinyit. Hisz ez egy papagáj. És döglött. Ez gyalázat. Tisztában van vele, hogy mit csinál? Itt is van egy. Ez még él. Központot kérem. Végre, már azt hittem, soha nem jössz. Hol a bőrönt? Elkaptak, de sikerült meglépnem. És a madarak? Ott hagytam őket, az egyik már úgyis döglet volt rajta. Gyerünk már, menjünk innen! Franc, essen bele, ez nem lehet igaz. Tudod, mennyi pénzt vesztettünk ezzel? Na, koszos pénzed! Tudod, mennyit adnak a fekete piacon egy játszíntaráért? Legalább 50 000 márkát. És ez neked koszos pénz. Ki könyörgött nekem, hogy be akarsz állni az üzletbe? Bizony, hogy te.
Legalább 10 olyan srácot ismerek, aki szívesen eljött volna velem Rióba. Rio, úgy hangzik, mint a szórakozásból mentünk volna. Nem volt olyan nagy buli, és ráadásul ráment egy papagáj is. Indulj már! Hát itt van a méz. Ki tette már meg itt a hűtőszekrénybe? Én biztos nem. És tegnap reggel kiszedte le az asztalt, Én. Szegénykém. Egy túlhajszolt állatorvos, aki még az asztalt is leszedi. Melyik nő tudhat magáénak egy ilyen férjet? Ez az. És ha aztán a méz tévedésből a hűtőben landol, senki sem lehet tökéletes. Holnaptól Oliver is itt lesz. Ő is csinálhat majd valamit. Éppen eleget nyaralt már. Azt hittem, üdvözlőtáblát akarsz rajzolni. Rajzolok is. Már beszereztem hozzá a nagy kartonokat. Megvetted a virsliket a bulira? Buli? Igen, Sandra ötlete volt. Holnap este tartunk egy kis családi ünnepséget. Angolul úgy mondják, hogy welcome party, és Nagy is jön. Jonászt is meg akarom hívni. Nem mondd, hogy még fel sem hívtad. Tudtam, hogy valamit elfelejtettem, de elvileg még otthon kell lenni. Ha esetleg a gumicsizmáját keresné... Itt felejtette, tudom. Igen. Martin. Itt Mihályéla, szia Jonász. Szerencse, hogy még elértelek. Jó reggelt. Azt hiszem, elaludhattam. Szeretnénk meghívni holnap estére. Tudod, Oliver hazajön. Sandra ünnepséget szervez. Van hozzá kedved? Holnap este? És enni is kapunk? Igen, persze. Nyugodtan gyere éhesen. Azt hiszem, ott a helyem, amikor megtér az a tékozló fiú. De majd még szólok, hogy jó-e. Jó. Köszi, szia. Mihályéla volt? Kapok egy jó reggelt csókot? Mi? Ilyen késő van? És délután Londonba kell repülnem. Igen, délután, de addig még sok-sok időnk van. Neked aztán jók az idegeid. Úristen, a Mihályéla tudná, hogy itt fekszem az ágyadban. Valamikor meg fogja tudni, és Filip De is. most még nem, ugye? Egy kicsit még megtartjuk magunknak, jó? Ahogy akarod. De valójában miért? Nem is tudom. Mihályéla a legjobb barátnőm, te Filip öccse vagy. Az egész dolog valahogy szörnyen komplikáltnak tűnik. Melyik dologra gondolsz? Ide figyelj, Charlie, eszednél vagy? Sandra! Mi van? Sandra, igazán jobban vigyázhatnál Charlie-ra, ha kiengeded a ketrecből. Igen, tudom, de neki is kell egy kis szabadság. Mi az, hogy szabadság? Szabadság az, amit a szülők nem szoktak megadni a gyerekeiknek. Gyere, Charlie! Mielőtt még jobban kikapunk. Ajjaj. Hello, Charlotte! Itt meg mi történt? Charlie legújabb műve. Szegény Charlotte. Igen. Ha a férjem keresne, vásárolni mentem. De szívesen mennék én is egy kicsit Nincs kóricálni. miért irigyelnie, csak új fürdőköpenyeket veszek. Mihályéla? Igen, tessék? Ósi Heköter. Ez aztán a meglepetés. Szia! Szia! Na és hogy vagy? Még mindig Osnabrückben élsz? Igen, sajnos. És még mindig apád cégénél dolgozol? Igen, szintén sajnos. Látod, velem nem sok minden történt. Épp körülnézünk itt a konkurenciánál. Na hallod, ha nekem ilyen gazdag apám lenne, én is a cégénél dolgoznék. Biztos vagy benne? Mindig csak fürdőszobát eladni. Kádakat, zuhanyozókat, csaptelepeket, mosdókat, WC-kagylókat. Usi, hagyd abba! Történt veled valami? Semmi. Nem vagy jól, ugye? Nyomorultul vagyok.
A legszívesebben talán hagyjuk. Teljesen mindegy. Figyelj, nekem most muszáj vennem egy új fürdőköpenyt. Volna kedved utána egy kávéra? Nem hiszem, az apámmal vagyok itt. Usi! Usi, hol maradsz már? Apa, bemutatom neked Mihály Mártint, régi kedves barátnőm. Hekköttel, örvendek. Jó napot. Indulnunk kell, Usi. Még meginnánk valahol egy kávét. Most? Lehetetlen. Sajnos nagyon sietünk. Kár. Majd telefonálj. Minden jót, Usi. Bárcsak! Ma délután ráérnél? Igen. 3-kor a szokott kávéházunkban. Rendben van. 3-kor. Usi, hol maradsz már? Megyek, de ne felejtsd el, mert alig várom. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Francba. Ez is megfulladt. Remélem a másik nem. Mind megdöglött. Egy kivételével nem élték túl. A francba vele, annyira számítottam a pénzre. Ez neked sima csempészet. Minek kellett nekem is részt vennem ebben? Mert tudod, hogy egy játszintara mennyit ér a piacon. Ne legyél már ilyen álszent. De azt mondtad, hogy eddig nem ment rá egy sem. Olyan szép madarak. Tudod, egyáltalán hány van még belőlük? Ejkó, állítsd le magad. Nem kell a mese, hogy fajvédelem alatt állnak. Na, te kedves kis madárpók. Legalább benned megbízhatom. 2000 is több, mint a semmi. Na gyere, irány a terrárium. Tudod, milyen rohadtul érzem magam? Na nehogy már megint elkezd lelkizni. Sokkal jobb ötletem van. Azt az egy élő arát, amit lefoglaltak, visszaszerezzük, méghozzá gyorsan. Hogyan? Ott van a vámon. De nem marad ott. Tudom valakitől, aki ott dolgozik. És ezt is tudod, hogy hová kerül? Egész Berlinben csak 2-3 hely van, ami egyáltalán alkalmas az ilyesmire. És ezt én majd kiderítem. Jó, és azután? Azután oda látogatunk. Öregem, de naív vagy. Ide figyelj, Usi, túl sötéten látod a dolgokat. Mire jutottam eddig az életben? Semmire. Fürdőkádakat adtam el. Ezt én is elmondhatnám. Én mit értem el az életben? Körülvettem magam egy családdal, van egy férjem, akinél átlag hetente 3-szor megdöglik egy állat, és ott tárolja a pincében. Ugyanolyan bután hangzik. De te boldog vagy, én pedig nem. Amióta elváltam Richardtól, nagyon megváltozott minden. Valahogy semmi sem sikerül. Muszáj gyógyszert szedned? Igen. Valahogy elviselhetőbbé kell tennem a mostani helyzetemet. Nem gondoltál még rá, hogy elgyere Osnabrückből? Dehogy nem, 1000-szer. De Mihályla, ne felejtsd el, hogy a cég az apám, és én az egyetlen gyereke vagyok. Elvárja, hogy majd egyszer én vegyem át tőle. Ne azt tedd, amit az apád elvár, hanem amit te akarsz. Ez a te életed, neked kell kialakítanod. Csak azt csináld, ami boldoggá tesz. Könnyen beszélsz.
Ilyen vagyok, és nem tudok már megváltozni. Ussi, nem magadon kell változtatnod, hanem az életkörülményeiden. Talán csak elfelejtetted, hogy minek is örülnél. Nincs senkim, ha az ember magányos, semminek sem örül. Látod, Charlie, ez Olivernek készül, ha megjön holnap. És te majd felveszed a skót szoknyámat. Jaj, de nehéz. Sandra! Sandra! Igen? Telefonod van, Szilvia! Felkapcsolom, jó? Oké, megyek már! Gyere, Charlie! Ha a szomjúság nem csökkenne az elkövetkező napokban, kérem, hozza vissza a kutyust. Akkor nagy valószínűséggel mégiscsak cukorbeteg. Na, mára végeztünk. Gyere. Ugorj. Jó napot kívánok! Kérem, vegye fel Charlotte. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Martin doktor rendelője. Rodolfo, mi újság? Aha. Jó, megmondom neki. Ciao. Halló, Rodolfo, ne felejtsd el, hogy a kocsi még a szerelőnél. Ciao. Új vendég az állatmenhelyen. Egy játszintara. Valaki be akarta csempészni Brazíliából. Ott vannak a vámosok is. Jó, mindjárt átszaladok. És kérem, hívja fel majd a szállítót. A tejpótló még mindig nincs itt. Örökké nem várhatunk. Jó, már is felhívom. Nagyon meg van félemlítve, nem maradhat sokáig nálunk. Ezek a madarak szoros párkapcsolatban élnek, így magányosan elpusztulna. Annyira sajnálom szegénykét. Pedig milyen jól élhetne a hazájában. Igen, az ottani pálmafákon vagy sziklakertekben. Rodolfo, helyezze el a madárházban. Aztán gondoskodjon kukoricáról és magvakról. Sí, Súbito. Remélem, hogy egy ilyen bandita legalább nagy pénzbüntetést kap. Sajnos ez esetben nem. A pasas egyszerűen meglépett. A reptéri rendőrség sem találta meg, és a bőrönyén sem volt semmiféle név vagy cím. Sokkos állapotban van. Adok neki valami nyugtatót. Dottore, miféle emberek ezek, akik ilyeneket csinálnak? Buta és önző kortársaink. Minden gátlás nélkül. Szia! Szia! Azt hittem, ma Londonba repülsz. Igen, de csak az utolsó géppel. Szia! Hello! Ezek Roger legutóbbi képei. Kérlek, még ma hívd fel. Bejössz hozzánk még egy kicsit? De csak egy percre. Ha van egy pohár ásványvized. Van. Több is. Oké. Na lássuk csak. Ó, Istenem, ez nem lehet igaz. Ha ezt a mama meglátja. Ez nagyon jól esett. Még egy kortyot? Nem, köszönöm. Na, akkor indulok is. Hello, Tina! Ó, szevasz, nagylány. Szia. Egy köszöntőtábla Olivernek. Ó, de kedves. Gondolom örülsz, hogy megint itt lesz. Most még igen, de ha legközelebb megint felposztant, biztos, hogy vissza fogom kívánni Skóciába. Mama? Ezt a hangsúlyt ismerem. Mit csináltál már megint? Én semmit, de... Na? Charlie. Jaj, ne, már megint. És hol? A szobámban. Oh. Jaj, nekem. Sandra, hogy jutott hozzá Charlie? Hol vagytok? Elárulnád nekem? Épp egy szívet vágtam ki, amikor telefonált Szilvia. 2 perc múlva már itt is voltam, komolyan. Látod, hogy 2 perc is túl sok.
Ebben a házban meg lehet őrülni. Mi van? Talán ég a tetőn? Ó, Jonas, szia! Hello, sziasztok! Hello! Hogy van? Jó napot, Martin úr. Freytag kisasszony? Épp indulni készültem. Jössz holnap a fogadó ünnepségre, ugye? Igen, persze, azért is jöttem, hogy ezt megmondjam. Tina, te is eljössz? Sajnos nem megy. Csak holnap este jövök meg Londonból. Na és? Freytag kisasszony biztosan későn jön. De attól még Tina nyugodtan. Figyeljetek, nem tegeződnétek. Sokkal egyszerűbb lenne. Szívesen. Örülök. Jonas. Tina. Erre ihatnánk is holnap, Szívesen. Nos, ha most nem indulok el, még haza kell mennem a cuccaimért. Sziasztok! Várj, azért lekísérlek. Én is megyek. Menjünk. Ciao. Hova tettem a kocsikulcsomat? Szia, és jó utat! Köszönöm! Ha nem haragszik, én most mennék. Félre ott kell lennem az orvosnál. Akkor ne is lássam. Van még valaki odakint. Szólhatok neki? Essünk túl rajta. Tessék. Viszlát. Akkor viszlát holnap. Jó napot. Jó napot. Csak így állat nélkül. Martin doktor úr, a nevem Heikó, a vezeték nevem lényegtelen. Előbb foglaljon helyet. Köszönöm. Tehát távirati stílusban a papagájt, amit ma felvett az állatmenhelyére, én csempésztem be Németországba. Mi? A barátom meg én biológia szakosok vagyunk. Ő már 3 éve folytatja ezt a csempészést. Ezúttal én is vele mentem, de először és utoljára. És mindig fajvédelem alatt álló állatokat? Igen. Békákat, varánuszokat, pintyeket, kaszáspókokat, és volt már köztük egy leguán is. Állatok, amik pénzt hoznak, sok pénzt. És miért nekem mondja el mindezt, és nem a rendőrségnek? A barátom ma este be fog törni az állatmenhelyre. Vissza akarja szerezni a játszíntarát. Mi? Be akar törni hozzánk? És miért árulta ezt el nekem? Először is, mert rossz a lelkiismeretem, másodszor pedig... Mindegy, az túl hosszú lenne. Én ráérek. De van egy feltételem. És pedig? Nem vonja be a rendőrséget. Benne vagyok. Mama, Tina elhagyta a jegyét. A lépcsőn találtam. Jaj, nem. Remélem, még nem indult el a reptérre. Na, hogy foglalt. El kell vinnem hozzá. Ez ma valahogy nem az én napom. Szia, sietek! Mama, a jegy! Jaj, köszönöm. Szia! Szia! Ki lehet még ilyenkor? Te Ajándékrepülőjegy. Egyszeri út Londonba és vissza. Nem, elvesztettem nálad. Gyere be. Szandra találta meg a lépcsőt. Egy tündér vagy, de miért nem telefonáltál? Telefonáltam, de foglalt volt. Igen, a szerkesztőség idegesített. Gondok vannak. A New York-i kiadó valószínűleg nem fogadja el az ajánlatot. Ó. Felőlem csöröket, ameddig akar, én nem veszem fel. Már itt sem vagyok. Itt a 8215422. Sajnos pillanatnyilag nem vagyok elérhető. Kérem, a sípszó után hagyjon üzenetet. Itt Jonas, kár, hogy már elmentél. Szeretlek, és gyönyörű volt az éjszaka. Csókollak, édesem. Hát ez nagyon érdekes volt. Mit kell ezen nevetni? Én nem nevetek.
Nagyon örülök neki. Rátok fért. Jó dolog a szerelem. De nyugodtan elmesélhetted volna. Ne avatkozz bele a magánügyeimbe, jó? Hát tudod, nem avatkozom bele a magánügyeidbe, hisz máskor mindent elmesélsz. Nem tartozom neked beszámolóval. Persze, hogy nem. De ha nehézséget okoz, hogy kifejezd az érzéseidet, akkor azt nem feltétlenül rajtam kell levezetned. Botaliba! Hülye tyúk! Jó napot! Szia, a nevem Usi Heketer. Akkor maga a mama barátnője. Akkor te vagy Sandra. Mama itthon van? Nincs, még el kellett mennie. Kár. Akkor nincs mit tenni. Jó, majd később még jelentkezem. Várja meg nyugodtan, biztos mindjárt itt lesz. Gondolod? Jöjjön csak be. Köszönöm. Remélem nem fél a csimpánzoktól. A csimpánzoktól? Nem. Mert nekünk van egy. Igen? Bizony. Itt látható. Ez fantasztikus, tényleg egy csimpánz. Charlie, gyere ide! Nincs mitől tartania. Csak meg akarja szagolni. Mindig ezt csinálja, ha megismerkedik valakivel. Tudom, sok könyvet olvastam a csimpánzokról. Bemutatja, milyen jól tud játszani a puzzle-lal. És Charlie tényleg megérti, hogy hova való egy-egy rész? Igen, én is meglepődtem. Azt ugyan tudjuk, hogy Charlie nagyon ravasz, de... Charlie, ez a darab hová való? Megmutatod? Nem hiszek a szememnek. Eddig is tudtam, hogy a csimpánzok nagyon intelligensek, de ez szinte lehetetlen. Azt hiszem, Charlie bírja magát. Komolyan gondolod? Feltétlenül. Egy pillanat. Kérem. Jó napot, doktor úr. A gyógyszerei. Köszönöm. Tehát, Rodolfo, tisztázzunk valamit. Minden jól tisztált. Nem akarom belerángatni semmibe, csak ha igazán akarja. Biztos vagyok benne, hogy a srác be fog törni. Rodolfo, jön a feleségem. Este találkozunk. Ciao. Szia, Michaela. Szia! Tudtad, hogy Jonasnak és Tinának viszonya van? Jonásznak és Tinának? A kérdés csak az, hogy kit sajnáljak jobban. Én is csak véletlenül tudtam meg. Egyébként el sem mondták volna. A barátnőd Usi már több mint egy órája itt van. Usi? De hisz épp az imént találkoztunk. Történt valami? Fogalmam sincs. Valahogy sajnálom. Az az érzésem, hogy nem akart egyedül lenni. Kedves voltál hozzá? Nagyon kedves, de őt csak Charlie érdekelte. Tényleg? Úgy tűnik, szenvedélyesen szereti a majmokat. Ez jó. Délután még nagyon maga alatt volt. Hol van most? Szandrának el kellett mennie, és ott maradt egyedül Charlie-val. Figyelj csak! Mi lenne, ha ma este végre elmennénk vacsorázni? Csak mi ketten, te meg én. Ma este sajnos lehetetlen. Be kell mennem a menhelyre, valami gond van. Ne haragudj. Majd bepótoljuk, jó? Oké. És mi az a gond? Egy ritka papagájról van szó. Charlie, meg kell, hogy mondjam. Te egy kincs vagy. Szia, Usi. Bocsáss meg, hogy csak így rátok törtem. Nincs miért bocsánatot kérned. Történt valami? Megint veszekedtem az apámmal. De nem amiatt jöttem ide. Csak hirtelen megint nagyon rám tört. A magány. Pedig mindig olyan sok emberrel vagy körülvéve. Sok ember között is lehetsz magányos. Az imént a szállodában úgy éreztem, hogy megőrülök. Te vagy az egyetlen, akivel őszintén tudok beszélni. Ne haragudj. Ne hülyéskedj. Mondtam neked, hogy bármikor ide jöhetsz. Tudod, mi a furcsa?
Amióta itt vagyok Charlie-val, valahogy úgy érzem, hogy sokkal jobban vagyok. Biztos érzi, hogy szükséged van rá. A csimpánzok nagyon érzékenyek. Nagyon szeretem őket. Van egy ismerősünk Kenyában, aki egyfajta árvaházat vezet csimpánzok részére. Megpróbálja őket visszatelepíteni. Az ilyesmi engem is nagyon érdekelne. Akkor vágjál bele. Hogy gondolod? Kapcsolatba lépek a kenyaiakkal. Aztán egyszerűen odamész és alaposan körülnézel. A telepen mindig szükség van olyan emberekre, akik segíteni akarnak. Kenyában? Azt akarod, hogy valami változzon az életedben, igaz? Menjél oda szabadságra. Gondolod? Talán tényleg ezt kéne tennem. Őt éppen a múlt héten kaptuk. Szintén a reptérről? Nem, magánkézből. Hányadik fél évét végzi? A 7. Főszakom a zoológia. Jelenleg a csoportbiológiával foglalkozunk. Az érdekes. És később mit akar csinálni? A tengeri élővilág érdekelne. Na, azt hiszem, indulnia kell, mindjárt besötétedik, és ki tudja, mikor jön a barátja. Szeretnék itt maradni, kérem. Talán tudok segíteni. Na jó. Apa! Megjöttem. Hol voltál ennyi ideig? Tudod, hány óra van? Engem senki sem várathat meg, még te sem. Apa, egyszer és mindenkorra jegyezd meg, hogy addig maradok el, ameddig csak akarok, megértetted? Hogy mersz ilyen hangon beszélni velem? Ha azt akarod, hogy a cégnél maradjak, néhány dolgon változtatni fogunk. És valamit már is megmondhatok. A jövő héten szabadságra megyek Kenyába. Afrikába. Erről még beszélünk. Úgy. És most megvacsorázunk. Nem vagyok éhes, jó éjszakát! A kulcsomat. Köszönöm. Na? Sehol senki. Talán a barátja mégis meggondolta magát? Possibile? Nem, jól ismerem Tobiast. Ha valamit a fejébe vett, azt meg is csinálja. Tulajdonképpen milyen ember? Úgy értem, milyen a jelleme? Rendes pasi. Még első fél évben ismerkedtünk össze. Jó barátok voltunk. De tavaly minden összejött neki. Először meghaltak a szülei. Nem is tudom, valahogy megváltozott. De úgy gondolja, hogy nem reménytelen eset? Különben nem mentem volna magához. És nem kérem meg, hogy hagyja ki a rendőrséget. Én nem értem, doktor, miért nem zártunk be mindent ugyanúgy, mint mindig? Mert megkönnyítem a dolgát. De a játszíntalra nem lesz az övé, ugye? Dehogy lesz. Na, vigyék be az irodába, jó? Rendben. Én itt maradok és várok.
Nyugi! Gondolom a papagájt keresi. A vámosok figyelmeztettek. Nem értesítettem a rendőrséget. És ezt így is el? A madár biztonságban van. Szeretném, ha megértené, hogy az ilyen... Fejezze be a dumát! Tobi, ezt én már észre hallod? Várjál! Várj! Isten! Rodolfo, maradjon itt! Nincs értelme! Hívja a mentőt! Heiko! Én megmondtam, dottore, nem szabad ilyesmit csinálni Páske felügyelő nélkül. Azt hittem, egyedül is boldogulunk. Heiko! Heiko! Hívja már a mentőket! Sí, subito, dottore. Örülj, hogy nem történt nagyobb bajod. Örülök is. Így. És most még teszünk egy kis jódot a sebben. Jaj, csak azt ne, az nagyon fáj. Kérlek, ne nyafogj. Ha a gyerekek kibírják, te is kifogod. Még mindig nem értem, hogy egyszerűen miért nem jelentetted fel őket. Mert azt gondoltam, mivel az egyik megbánta, talán a másikkal is lehetne beszélni. Tudod, a közbelép az ügyészség, a fiúk jövőjének befellegzett. Így. Akkor most egy tapaszt rá. Gondolod, hogy Heikót ott tartják a kórházban? Remélem, hogy nincs nagyobb baj. Holnap reggel rögtön odaszólok. Kész. Bár majdnem vége az éjszakának, de talán azért alhatunk még néhány órát. Gyönyörű ápolónő vagy. Úgy látod? Nyugodtan megköszönheted. Na, Olaf, a nyuszid újra makkegészséges, és ha valami baja van, azonnal elhozod ide, megígéred? Igen, viszlát. Üdvözlöm, Charlotte, szia! Jó Hello, napot. Jó napot, doktor úr. Na, hogy van a sérülése? Táblát kéne kiakasztanom, hogy mindenki elolvashassa. Annyian kérdezték, hogy kiverte meg? Mindenki. Doktor úr, beütötte a fejét? Behúzott magának valaki? Magára támadta majom? Bele lehet őrülni. Még egy órára magára hagyhatom? Be akar menni a kórházba? Heikót megint kivizsgálták. Aggódom érte. Menjen csak nyugodtan, elboldogulok. De ne felejtse el, ma érkezik haza Oliver. Az ilyesmit nem felejtem el. Sandra már reggel óta a bátyját várja. Viszlát. Bocsáss meg, Charlie, ez még nem az igazi. Még egy kicsit gyakorolnom kell. Most megfoghatod te a dudát. Jól áll neked, Charlie? Így. És most vedd ezt a fúvókát a szádba. Így fújod fel a zsákot. És most hajlítsd be a könyöködet. Így. És most az ujjaidat a lyukakra. Helyes, így kell fogni. És most megtanuljuk a dallamot. Tehát, Charlie, fújni, fogni, nyomni. Nagyon jó, szuper. Már is elmehetni a Skóciába dudás karmesternek. Löritz úr nagy szerencséje volt, rosszabbul is elsülhetett volna. Tudom, csak 2 bordám törött el. Köszönöm. Maga itt van. Hát, néha a rendőrség gyorsabb, mint gondolnák.
Honnan tudja, hogy... Kaptam egy bejelentést. A betörést észrevette a maga egyik szomszédja. Gondosan felírta a kocsi rendszámát, a többi már semmiség. Aha. És maga hogy van? Köszönöm, meg vagyok. Agyrázkódás, 2 bordatörés. Szóra sem érdemes. És maga hogy van? Szintén szóra sem érdemes. Feltételezem, hogy még ma felhívott volna. Hiszen betörésről, lopási kísérletről és testi sértésről van szó. Igen, persze. Felügyelő úr, most ellenem is tesz feljelentést? Miért tennék? Maga az áldozat. 8 napon túlgyógyuló. Mihályla? Mit gondolsz, tegyek még bele egy kis zöld borsót? Nem, szerintem elég lesz, és ott van még a krumplisaláta is. Igen, de az én tésztasalátám Jonas kifejezett kedvence. Ugye jön? Igen, egészen biztosan. Mama, ezt neked hozta egy pasi, az arca tele volt pattanással. Ó, de gyönyörű. Mikor mentek végre a reptérre? Éhes vagyok. Én is. Filip, mi történt a fejeddel? Csak egy kis karcolás. Titkos hódolód van? Ugyan. Fogalmam sincs, hogy kitől kaphattam. Filip, te őrült vagy. Eddig is tudtad. Örülsz neki? Gyönyörű. Köszönöm. Nagyi, figyelj csak! Hőn szeretett ápolónőmnek. Te kíváncsibb vagy, mint Charlie. Már le is szállt a gép. Gyere, sietnünk kell. Ne izgulj már, amíg megkapja a csomagot, az eltart még egy ideig. Nézd, már itt is van. Oliver! Ha-ho! Oliver! Hát megjöttem, sziasztok! Kisfiam! De jó, hogy megint itthon vagy. Hé, öreg haver! Szedtelek egy Oliver. Ez egy régi skót szokás. És milyen volt az út? Szuper, csak hamar eltelt. Hol van Sandra és Charlie? Sürgős dolguk akadt. Jellemző. És örülsz, hogy itthon vagy? Hát persze, de szeretnék hosszabb időre maradni. Tina! Már meg sem ismersz? Oliver! Most érkeztél? Igen, Edinburghból. És te? Londonból. Szia, Filip. Na, Oliver? Félig más skót vagy? Minden esetre jobban beszélek angolul, mint a tanáraim. Haragszol még rám? Nem. De engem is meg kell értened. Jobb lett volna tőled megtudni, hogy együtt vagy Jonas. Igen, igazad van, és olyan hülyén sült el. De minden rendben, ugye? Hát persze. Hiszen örülök nektek. Várjatok. Ne vicceljetek, hogy örül lett az asztal. Esnek meg van a kocája? Tessék? Jaj, úgy néz sorban. Álljatok össze. Azért, mert kottán van meg. Igen. Oliver, most már bejöhetsz. Land of hope and glory, mother of the free, how shall we extol thee to the born of Charlie! Jaj, Charlie! Nagy kóvé vagy! Azt hiszem, ez most nem sikerült. Charlie, te szélhámos! Remélem, Oliver meglepődtél. További magyar hangok. Szabó Éva, Pap János, Mednyánszky Ági, Fehér Anna, Rubol Dödön, Orosz Helga, Versényi László, Hegedűs Miklós, Tóth András és Fekete Zoltán. Magyar szöveg Messzéna Marian. Vágó Kozma Judit. Hangmérnök Bán Péter. Gyártásvezető Katócs Katalin. Szinkronrendező Aprics László. A szinkron a Mikroszinkronban készült.